Adesso, dopo i saluti ufficiali, vorremmo invitare il signor assessore a prendere qualche parola. Grazie. Buonasera a tutti. Intanto porto il saluto mio personale, della direttrice della biblioteca, come avete sentito, e del sindaco di Pordenone, che proprio ha scritto anche, tra l'altro, 4 parole, ma forse anche più di 4, proprio in questa particolare occasione. Személyes üdvözletét túl szeretné tolmácsolni az Ofelia, tehát a könyvtárigazgató asszonynak az üdvözletét, valamint a Pordenone polgármesterét, aki pár sorban szintén üdvözölte ezt a rendezvényt. Ci sono 2 le motivazioni che ci hanno spinto ad arrivare fin qui, oltre così il piacere di conoscere una nuova cittadina, in particolare appunto quella poco oltre il confine dell'Austria, Ungheria appunto. E la prima l'avete già sentita, sono i 40 anni della Roggia. Per noi di Pordenone la Roggia non è una galleria qualsiasi, già il fatto che sia in attività da 40 anni, questo significa molto, ma è in qualche modo la nostra storia culturale, almeno da questo punto di vista, dal punto di vista proprio delle mostre di arte contemporanea. Azt mondja, hogy 2, de leginkább 3 fő ok ösztönözte arra őt és a barátokat, hogy itt a mai napon most jelen legyenek. A harmadik az lenne, tehát tulajdonképpen az lenne, hogy személyesen is ellátogattak ebbe a bájos kisvárosba, itt közel az osztrák határhoz. Az első okra rátérve azt említette, hogy a La Roggia Egyesület nem egy egyszerű kulturális tömörülés ott a Pordenone városban, már csak az a puszta tény is, hogy 40 éve folyamatosan tevékenykednek, ez már sokat elmond az Egyesület súlyáról. E di questo ringraziamo naturalmente la Roggia anche per l'opportunità che ha dato a noi amministratori di essere qui. C'è un altro motivo più generale, un secondo motivo più generale. Lo stemma di Pordenone è costituito da delle porte aperte sul mare. Per noi questo è un simbolo proprio di apertura. Tehát külön megköszöni a Pordenone, vagy a La Roggia Egyesületnek, hogy őt meghívta ide, és lehetősége nyílt ellátogatni ebbe a városba ezen alkalommal. A másik ok pedig egy általánosabb, vagy egy szélesebb értelemben értelmezett ok. Pordenone város címerében egy tengerre nyitott ajtó, vagy egy kétszárnyú kapu áll, és ez magában a nyitottságot képviseli. E questa apertura noi la intendiamo in 2 sensi. Uno, noi in questi ultimi 10-12 anni abbiamo accolto numerosi cittadini stranieri che vengono a Pordenone a lavorare, quindi proprio uno sforzo di accoglienza per queste persone che partono dai loro paesi e vengono appunto in Italia e comunque nella nostra città a darci una mano, a produrre, a lavorare anche con vantaggio sicuramente loro. A nyitottság kérdését is többféleképpen értelmezhetjük például úgy, hogy az utóbbi években, évtizedekben Pordenone városában rendkívül sok külföldi, tehát más országból származó állampolgár telepedett le, hogy dolgozhassanak és tulajdonképpen további értékekkel gazdagíthassák a várost. Ez a város és az ott lakók szempontjából is jelentős erőfeszítés. Ez a befogadás, ez is elfogadás, beillesztés, ez jelentős erőfeszítéseket igényelt. Ma non solo noi accogliamo cittadini stranieri, siamo anche disponibili a intessere relazioni al di là della nostra città, al di là della nostra provincia,
E quindi abbiamo veramente colto questa occasione proprio per anche dare a noi stessi un segno di questa apertura. Io spero che attraverso anche l'arte, le mostre in particolare, anche così l'episodio di questa sera, ci sia occasione anche, come ci auguravamo prima con la omologa assessore alla cultura del comune qui di questa città, proprio per, come dire, creare un ponte, creare delle relazioni, creare delle opportunità, conoscerci in fondo aiuta tutti, sia noi, sia la cittadina di Cormemi e sia anche più in generale i cittadini di quella che noi vorremmo essere in futuro, una Europa veramente vissuta anche da tutti i cittadini europei, da tutti i popoli europei. A nyitottság másik értelme pedig az, hogy amíg a külföldiek beilleszkedése folyt és elősegítése zajlott tulajdonképpen, ők sosem mulasztották el az alkalmat, hogy saját maguk kapcsolatokat keressenek kifele más országok, más régiók, más kultúrák felé. Ebben konkrét, vagy a ma esti rendezvényben konkrétizálódott például többek között ez a szándék. Azt mondta továbbá, hogy igen, és ahogy a kolléganőjével is volt alkalma az előbb beszélni röviden, szintén említette, hogy reméli, hogy a kulturális vonatkozáson kívül még van további lehetőség, és lesz további lehetőség itt helyileg Körmend számára is, hogy a kapcsolatokat tovább bővítsük, és ez mindannyiunkat hozzá fog segíteni ahhoz, hogy egy olyan Európát élhessünk meg, ami minden nemzet számára közös, és egy jól megélhető, nyitott Európa lesz. Questo è un augurio che faccio a tutti noi, italiani, sloveni e anche ungheresi naturalmente. Grazie. Ezt kívánja szívből mindannyiunknak, olaszoknak, magyaroknak és szlovéneknek is. Nagyon szépen köszönöm.